se. Ám sem a büszkélyán, messze innen, túlontúl. Egy faluban élt egy nagyon kényes, nagyon büszkélyán. Hát bizony jól fönhordta az orrát, mert a faluban minden legény elment megkérett, és mindet kikosolaszta. Mert a szülei azt gondolták, hogy majd nyakukon maradt, nem megy férhő. Egy vasárnap délután legények a nagy hídon összegyűjtek, elkezdtek ott beszélgetni. Egy legény azt mondta, hogy ő még nem fog megkéretni azt a kényes jányt, ő bizony elmegy. El is ment, beköszönt. Angyal Isten, jó estét! De jányt az apja fogadta. Angyal Isten, neked is fiam, hát hiányodban vagy. Hát együttem megkéretni a jányom, ha hozzám adnák. A lánya kiborsul. Hát tudja mit, elmegyek magához, de nekem olyan egy rossz szokásom van. Mert ha én megharagszok, és semmi hüvely szót nem szól, meg én lesegyűvök a búgosul. Á, azt mondja a legény, az semmi, rossz szokása mindennek van, még nekem is, magának is van. Magának mi az a rossz szokás? Hát az, hogyha vizet iszok, berúgok. Hát, ha iszol-e, akkor kihúzanodok. Nagyon nevetett a nyár, na még ilyen csodát se hallottam az életben. Na, úgy is volt. Nem beszélték a lagzit, állítottak öreg papot. Búdult nagy vígadalom, 9-ig szólt a címbalom. Na megvoltam egy lagzi. Na éltek csendben, békességben a mézes heteket. Hát egy reggel mi történt, mi nem? A fiatal menyecske fölült a búgosra. Nem szólt az urához egy szót sem. Az ura nem akarta észrevenni. Kiment, elvégezte az állatokat, bemegy, azt mondja, édes feleségem, csináljon nekem reggelit, meg pakoljon be délre, majd az ámlyeket. De mintha nem is neki szóltak volna, nem szólt egy munkot se a menyecske. Kimegy az ember a mezőre szántani, hazagyűr, mikor gyűr haza, a sok ólap éhesen, megelég a csirkék, a libák, a borjú bőgött az istállóba, bemegy. Hát a menyecske akkor is a búgoson ült, azt mondja, hát én is feleségem, hát engem nem sajnálsz, legalább ezeket állatokat sajnáltad volna. Enni adtál volna neki, meg inni, vízet. De a menyecske egy szót se szólt. Kimér az ember, azt mondja, én is feleségem, amire én begyűvök és elvégzem az állatokat, addigra főzi a vacsorát. De a menyecske egy szót se szólt, se nem főzött semmit. Hát ma az ember is megsokalta, de tűrdőztette magát. Azt mondja a szomszéd gyereknek, de Jóska, gyere csak ide! Fölvigy a pallásra, majd az földök neked 5-6 jó nagy veszőköt, majd mikor én kérek, akkor mindig nyújtsál le egyet. Hű, a gyerek örvett neki, fölmászott a pallásra, nem csinált ilyet soha életiben. Ember bemegy, letett egy nagy rocska vizet és leült. Bemerítette a vágót, hogy elkezdett iszogatni. Úgy tett, mintha már kezdene részegedni. Elkezdett tudta alolgatni, énekölgetni. Asszony érem hallgass, engem ne háborgass, urad vagyok nékön, parancsolód nékön, asszony te csak hallgass. Hű, az asszony csak nézett egy nőt, hű, de megháborodott az emberektől a sok víztől. Megkapta. Egyszer csak elrikkantja magát. Én is jó Istenem, tűnj nekem egy veszélyt az égből. Hogy a jó Isten, a gyerek lejutott egy veszélyt. Az ember elvette, hogy megcsapdosta az asszony, amennyire fér. De az asszony akkor se, egy munkot se. Asszony, főzél vacsorát, nem szólt az egy szót se. Az ember megint megmerítette a vádolt, megint elkezdett iszogatni, még részeket megtetette magát. Elkezdett ott mulatgatni, énekölgetni. Urad vagyok nékül, parancsoló nékül, asszony csak hallgass. Hű, az asszony csak nézett ennél, hogy mi lesz ennek a vége. Hát, egyszer megint elrikkantja magát. Én is jó Istenem, küldj nekem egy veszőt az égből. Megint jön a vesző. Az ember elvette a veszőt, hogy megcsapdosta az asszonyt. Asszony, főzél vacsorát! Nem szólt az egy szót sem. Hát ma az ember is megsokolta, de mit csináljon? Sajnálta is az asszonyt venni. Az ember megint megmerítette a vádolt, megint elkezdett iszogatni. Még részegebbnek tetette magát. Megint fölrikkant. Édes jó Istenem, küldj nekem egy veszőt az égből!
rásmancson felülről megkapta a vizet. Kecsét nyavar gyűjjön rá! Száradj, aki valamennyi kút van a világon! Hát még ilyet, hogy berúgott az emberektől sok víztűt! Megkapta a köcsögöt, leszállt a pincébe borért, följön. Elkezdett ott az embernek hízelegni. Édes uram, ne ide már azt a vizet! Igyál, inkább már volt. Az ember elkezdte hiszogatni a bort. Úgy tett, mintha már kezdene kiózanodni. Azt mondta, hát én is feleségem, jól látom, mi bajod van neked? Olyan véres vagy. Nem berúgtál, az elestél? Jaj, dehogy, te rúgtál be attól a víztől, s engem mind összevertél. Száradjon ki valamennyik a világon. Édes feleségem, ne haragudj rám, nem akartam. Látod, hogy megháborodtam ettől a víztől. Ugye, fiam, haragszol rám? Jaj, dehogy haragszok. Csak én a jó Istenre haragszok. Az égbe, hogy annyi veszük érte, hát azt mindig lehűtenéket. Megölelték egymást, az asszony megfogadta, soha többé nem haragszik, soha nem ül fel a bukósra. Értek boldogak, még meg nem haltak.